Póli Bernát Kismartonban született 1825. szeptember 29-én. A család egyetlen esküvői fotót őriz róla. Felesége Verbancsics Szidónia Letenyén született és Zalaegerszegen hunyt el. Gyermekeik közül többen már kiskorukban meghaltak. Póli Bernát 1844-45-ben a Bécsi Egyetemen tanult agrárszakon, majd uradalmi gazdatisztgyakornok volt Nyitrán. 1848. októberében beállt a Komáromban alakuló 37. honvéd zászlóaljhoz. A szabadságharcot a komáromi városig kötelékében szolgálta végig alakulatával. Klapkatábornok századossá léptette elő, és kitüntette a katonai érdemjel 3. osztályával. A szabadságharc bukása után Letenyén telepedett le, és uradalmi tisztartóként dolgozott. Tagja volt a Zala megyei honvédegyletnek. Póli Bernát 1890. január 27-én hunyt el. A zalai közlönyűság 1890. február 1-én közölte a gyászjelentést. Síremléke a letenyei temetőben található. A szürke gránitból készült nagyméretű obeliszket Weisberger Zsigmond nagykanizsai kőfaragó készítette. Emlékét kegyelettel megőrizzük.